Anglia a világ horgász nagyhatalma, számosan innováció és horgászmódszer őshazája, amely alapjaiban változtatta meg többek között hazánk horgászkultúráját is. Innen indult hódító útjára a bojlizás, a hajszálőkés horgászmódszer, a meccsbotozás, vagy akár a fédertechnika is. Mindig is érdekelt, hogy miért ennyire erős az angol horgászat, miért ők a világ legeredményesebb horgász nemzete. Ahhoz, hogy ezt megértsem, és egy kicsit is belelássak ebbe a horgászkultúrába, egy olyan ember segítségét kértem, aki itt él, aki velük együtt horgászik. Hollandiában, a Fidel világbajnokságon ismerkedtem meg Fábián Árpáddal, aki egy vajdaságban született honfitársunk, aki itt Angliában él, itt dolgozik, és minden szabad idejét a horgászattal tölti. Árpáddal többféle vízterületen, a fédérezés különböző módszerével próbálunk meg itt Angliában halat fogni, miközben sok hasznos információt kaphatnak erről az érdekes horgászvilágról. Árpád, mire számíthatunk a mai nap folyamán ez a szép kis magántavon? Gábor, ez nem egy magántó, ez egy természetes tó, és nem is olyan kicsi. Amit mi látunk, hogy ez a rész, ez egy sziget miatt nem belátható, de hát ez a tó, ez egy nagy természetes tó és egyesületi tó. De ha jól értem, akkor ez olyan, mint Magyarországon bármelyik horgász egyesület kezelésében lévő horgásztó, de mégis mitől ennyire igényes a partja, számos kiépített, jól karban tartott horgászhely található rajta. Egyetlen egy szemetet se látunk a partján. Sajnos Magyarországon a természetes vizeket nem ez jellemzi. Az emberek itt nem hagynak maguk után szemetet, de ha mégis hagynának valamit, azt a helyi horgász egyesület tagjai összeszednék. Ezért ez a természetes tó is olyan szép, olyan tisztának tűnik, mintha egy magántó lenne. Ami pedig a partot illeti, hát azért maguk a helyi horgászok tesznek, hogy így nézzen ki, és hogy igényes, kulturált körülmények között tudjanak horgászni. Hát ez nagyon szuper, de nézzük, mire számíthatunk a horgászat során. Milyen halak élnek a tóban? A mai horgászat során dévére és compóra számíthatunk elsősorban, tehát vannak itt más halfajták is, meglátjuk mit. Telepített ebbe a tóba valaha bárki is halat? Ebbe a tóba soha nem telepített senki halat, ez egy idős tó, amiben a hal szaporodik, és hát senki nem viszel halat. Ugyan nem viszel halat, de ez most csak erre a tóra érvényes, vagy alapvetően Anglia teljes területére? Teljes területére, Anglia teljes területére érvényes az, hogy nem visznek el az emberek semmilyen édesvízi halat haza. Tehát ők egyszerűen megőrzik a saját vizeiket. Az emberek ezt önszántukból teszik, vagy van olyan törvény, amely kötelezi őket erre? Az angol emberek úgy tekintenek az édesvízi halakra, mint egy házi állatra, kutyára, macskára. Az ő kultúrájukban nincs az benne, hogy édesvízi halat tegyenek. Lazac és pisztrán kivételével ők minden édesvízi halat megóvnak, visszaengednek. Ami a törvényt illeti, az utóbbi években hoztak egy olyan szigorítást, amivel megóvják a helyi hal állományt, ugye, mert a kelet-európából érkező munkavállalók, vagy hát közöttük is ugye, akik horgásznak, ezt nem tartották be, ők bizony egy kis kárt tettek a helyi horgásztavak halállományában. Éppen ezért szigorúan tilos az édesvízi halakat elvinni. Érdekes mindezt hallani, de ne is húzzuk tovább az időt, kezdjük meg a horgászathoz a felkészülést, lesz időm menet közben beszélgetni. Úgy nem tudok, hogy ismerettségünk nem most kezdődött, sőt ugye elég hosszú ideje próbálkozó kísérletezel itt az angol vizeken a haldorádó etetőanyagokkal. Nem véletlen van itt ez a négy különböző fajta. Hogyan kell ezeket itt eredményesen bekeverni? Igen, ezeket az etetőanyagokat már egy ideje használom, és arra jöttem rá, hogy különösen eredményes két keverék. Mind a kettőben erős halliszt alapú etetőanyag van, és egy dévéres etetőanyaggal keverni. Az egyik etetőanyag kombináció a Haldorado Maximum Green etetőanyagból és Top Edge Brainből áll, míg a másik a Haldorado Total Fish és a Nagy Dévér keveréke. Gábor, kezdjük is a keverést. Ami szokatlan és ami nyilván feltűnik mindenkinek, hogy mind a két keverékben van durva erős halas összetételű etetőanyag. Miért van erre szükség? Igen, az angol vizekben, még a természetes vizekben is, mint egy természetes tó vagy folyó, hallisztes etetőanyagok nélkül nem tudunk eredményesen horgászni. Egyszerűen erre szoktak a halak, ezt használják a helyi horgászok. Tehát ha nincs benne halliszt, akkor tulajdonképpen némi túlzással kudarcra van ítélve a horgászat. Igen, igen. Ezt én sem hittem először, de hát így pár év után már én is beláttam, hogy halliszt nélkül nem tudunk halat fogni. Mindegy, hogy milyen békés halról beszélünk, tehát bodorkáról, dévérről, comporról, pontyról, mindig kell? Mindegy, és mindegy, hogy milyen időszakban, tehát akár télen bodorkára horgászva is hallisztes alapvetetőanyagot kell használni. De érdekes.
És ehhez valamilyen adalékot még hozzá kell tennünk? Mert ugye azért készteszél ide egy kis morzsát, édesítőszert, ezeket hogyan kell használnunk? Persze, mennyit kell beletenni? Egy kicsit le is ült a víz, édesítőszer mindenképpen mennyit kell. Mennyit tegyek bele? Hát egy ilyen kupaknyit felélni. Egy kupaknyi elegendő? Egy kupaknyi bőven elegendő lesz. De mind a kettőhöz? Mind a kettőhöz. Oké. Nagyon jól működik az édesítőszer. Angol morzsát azt most keverjük rá, vagy amikor majd megnevesítettük a kaját? Tegyük bele az angol morzsát is. Ebből csak csupán egy marékkal mind a kettő keverik. Miért pont a piros? Hát a dévér valamiért különösen szereti ezt a piros színt, és hát tiszták is itt a vizek, messziről odasolja a halat. Aha, oké. Az angol időjárás számára nagyon furcsa, majd megfagy a fejem, fölkeltem a téli sapkát, pedig látszólag jó idő van, süt a nap, de közben meg úgy fúj a szél itt a fák között, hogy csontig hatol, nagyon furcsa számra. Hát igen, ilyen az angol idő. Itt egy nap alatt akár több évszakot is láthatunk. Az előbb sütött a nap, most majd megfagyunk. Jó, azért van ruhánk, tehát megfagy, nem fogunk, de nézzük, hogy milyen módon történik az etetés. Az etetés ugye az alaphoz etetése elég lesz csak pár kosárnyi ebből az etetőanyagból, és persze bábbal, darabolt gilisztával és mikropelletekkel gazdagítjuk. Jó, látom, hogy szárazon kínálod föl ezeket a pelleteket. Miért nem nedvesíted meg? Ezek a mikropelletek így szárazon is jól süllyednek, és hamar felpuhulnak, de nem esnek szét, ott tartják az etetésen a halat. Oké, elfogadom, hogyha így is működik, akkor használd így. A távolság, amit ma meghorgászunk, az ugye 48 méter, ez azért van, mert 46 és 52 méter között egy régi folyómeder húzódik. Itt kellene horgászni. Árpád horgászata és az én horgászatom között alapvetően az a különbség, hogy két különböző végszeréket használunk. Én egy normál 25 g-os pelletfidelkosarat fogok használni, és ezen rövid előkével, pelletcsalival próbálkozom a kezdeti időszakban, míg Árpád egy klasszikus dévéres hosszú előkés módszert fog alkalmazni, egyértelműen élőcsalikkal, és akkor meglátjuk, hogy melyik mit ad, szükségszerűen menet közben majd ezen alakítunk, változtatunk. Minden esetre én is dobok egy ilyen 4-5-öt, aztán megkezdjük a horgászatot.
Azt hiszem, hogy ez compó, mert elég erősen húz, megy is oldalra. Aztán ez nem a dévérekre jellemző. Aztán próbálom elkerülni a hínár csomót. Belement a hínárba? Na igen, ezek nagyon okos halak, minden hínár csomót megtalálnak. Ó, de szép. Ez igen. Jött mellé egy kis hínár is. Látszik, hol járt. Orgot kivettem. És hát így néz, ugye? Hát olyan 2 kiló körüli, ugye? Hát szép hal. Ezzel a farokuszonnyal azért lehet evezni. Na hát akkor tegyük ezt az szágba. A fényképezés kedvéért. Azért helyeztem bele a halat a szágba, mert ennél az egyesületnél csak úgy, mint a többi természetes vízen is engedélyezett a haltartó használata, és hát mi itt a helyi horgászokkal együtt úgy szoktuk, hogy a horgászat végén egy szép terítékfotót készítünk, és gyorsan visszaengedjük a halat. Talán ez dévér lesz. Viszont a dévér akkor még nem kicsi. Hát már közel jár, úgyhogy remélem hamarosan megtudjuk. Hínáron azt hiszem átjött, dévér lesz. Még nem egyedül járt. Ilyen egy szép angol dévér. Szép, egészséges hal. Talán még sokszor nem volt horgon. Ki, bányászok egy gilisztel. Egy kisebbe. Tehát 2 gilisztel. 3-at meg. Kicsit megvágjuk. Szinte ijedetlen. Hallod, Árpád, ahogy átszereltem, ahogy megcsináltam ezt a végszeléket, amit te is használsz, nem telt el 1 perc, és azonnal kapásom lett. Az első dobásra. Hiába, no, be kell látnom azt, hogy ez a módszer hatványozottan hatékonyabb, mint az én általam preferált, vagy eddig gondolt horgászmódszer ezen a vízen. És ugye sajnos azok a peletek, amiket próbáltam, azok sem voltak egyáltalán nyerők halak számára. Te már a sokadik szép haladat fogod. Miközben a hosszú előkével, hagyományos klasszikus keszegező végszerelékkel azonnal kapás sikerült elérnem. Fú, de szép vagy. Még a kosárba kisatott oldódni. Az eredet vagyok, olyan gyorsan jött a kapás. A csali, a griszta. Végre itt az első dévérem.
remélem a folytatás is hasonlóan eredményes lesz. Szeretnék egy olyan csalizási módszert bemutatni, amivel remélhetőleg nagyobb halakat sikerül majd fogni. Ilyenkor a csali nem a horogra, hanem hajszál ellökére kerül. Már is megmutatom, hogyan. Ehhez szükségünk van egy fűzőtűre és egy előre megkötött, quick stoppal ellátott hajszál ellökés horogra. A csalizás következőképpen történik. A fűzőtűt beledugom a quick stopba, fogok egy gilisztát, átfűzöm rajta, de hogy a csali termetesebb legyen, most kettőt fogunk rátűzni. Mikor mind a kettőn áttűztem, lehúzom a fűzőtűt, és így néz ki a csali. A stopper megütközteti, és a giliszták nem tudnak lecsúszni róla. Ez egy igazán termetes csali a nagy halak számára. Hú, de jó kapása volt. A fonozsinórnak köszönhetően ugye minimális a nyúlása az egész végszeléknek. Az elején található 8 méter fluorokarbon dobelőke zsinór az, ami ad egy sugalmasságot, meg hát persze a bot ennek az egész szereléknek. Viszont itt a kapás meg rendkívül látványos. Árpi, miért van szükségünk egyébként fonott főzsinór használatára? Ráadásul ugye ti pont fordítva csináljátok, mint Magyarországon szoktuk, fonott főzsinort használtok és monofil dobóelőkével. Mi értelme ennek? Mi úgy véljük, hogy nagyobb távolságon és mélyebb vízben horgászva sokkal jobban láthatóak a kapások fonott főzsinorra, és ezekkel a lágybotokkal ezt ellensúlyozni is tudjuk. Ez rendesebb halnak tűnik. Ó, de szép dévér. Fú, de gyönyörű. Ez igen. De gyönyörű hal. Hát ez bőven 2 kg felett van. Ez igen. Igazi vadvízi horgászat érintetlen szép halakra Angliában. Angol módszerrel. Van az a mondás, hogy ha Rómába mész, viselkedj úgy, mint a rómaiak. Hát lám, én is átvettem a szokásaikat az angol horgászoknak, és meg is lett az eredménye. Gyönyörű szép dévérkeszeget tartok a kezemben. Végülis a horgászat módszere elég egyszerű. Kajába kerül mindig egy kis fish and rabot giliszta, horgon pedig 2 szál giliszta. A legcsücskén megtűzve. Abszolút logikátlanak tűnik, hogy a francba tud megakadni a hal, úgyhogy ilyen hosszú a lógója a gilisztának, mégis gond nélkül megakad. Nagyon érdekes, hogy abszolút igazadon Árpi a fonott főzsinór való horgászat során minden mozdulat a nyomon követhető a kapásnak. Most is volt előzménye, mivel sikerült megakasztani ezt a szép halat. Ez így dévérkeszeg lesz, úgy látom. Amikor odaúszott a kosár köré, és mintha láttam volna, hogy csipegeti ki belőle a gilisztát, majd a következő pillanatban határozott húzós kapásról elvitte a csalit. Sokkal többet tudunk így olvasni a spicről, meg az egész horgászat folyamatáról, mint a monofizsinóra való horgászat során, igaz? Persze. Csodálatos halak ilyenek ebben a tóban. Csodálatosak. Egy újabb hatalmas dévér.
Árpád, ugye, ha jól tudom, Angliában is kettő bottal lehet horgászni. Ennek ellenére azt látom, hogy a mesterhorgászok vagy a finomszerelékes horgászok döntő többsége, akik ráadásul rendkívül eredményesen művelik az adott módszert, azok kizárólag egy bottal horgásznak. Most mi is egy bottal horgászunk. Fogtunk már szép halakat, nem kevés halat fogtunk már, de úgy gondolom, hogy a hosszú várakozás idők között azért beférne még egy bot. Tehát egy bottal azért tudnánk mi keresőhorgászatot végezni, tudnánk még egy bottal talán valamit fogni, vagy rosszul gondolom? Miért történik mindez? Az angol horgászok úgy gondolják, hogy ha egy bottal horgásznak, arra jobban oda tudnak figyelni, jobban nyomon tudják követni, hogy mi történik az etetésükön, a bocspic mozdulataiból ugye, és pontosabban meg is tudják horgászni a helyet. Semmivel se fognak kevesebb halat, mint ha két bottal horgászálnak. Gondolj bele a mai nap alapján is, hogyha két bottal horgásztunk volna. Ugye hát bebizonyosodott, hogyha kétszer egy pontba tudtunk dobni, még ebben a változó szélben is, ugye hát sokkal hamarabb jött a kapás. Most a két bottal horgásztunk volna, csak széthúztuk volna az etetést. Semmivel se fogtunk volna több halat. Ha kapás van, fonosz főzsnor miatt bevágásról szó sem lehet. Egyszerűen csak meg kell emelni a botot. Mert ha éppen bevágnánk, akkor ezt a vékony horogelőkét elszakítanánk, vagy pedig hát a halnak a szájából kitépnénk a horgot. Arra pedig aztán végképp nincs szükség. Ez az óvatos emelő mozdulattal viszont kivétel nélkül minden kapást meg tudunk így fogni. Nagyon fontos instrukció az azoknak, akik fonott főzsnorral még nem horgáztak, és a monofil főzsnorhoz szoktak hozzá, mert ugye hát ösztönösen bevágnak, mivel nagyobb kárt okoznak, mint hasznot. Megjárt a hínáros. Majd végül a szágban köt ki. Ha ekkora dévereket lehetne Magyarországon is fogni folyamatában, egy kicsit népszerűbb lenne a dévérez is, úgy gondolom. Akadás minden esetben hibátlan a hal szája szélébe. Neked is van árpi? Igen. Ha egyszer egy üzletbe indul, mi? Igen, ez is egy szép halnak ígérkezik. Dévér lesz ez is. Gazdára talált a quickstop-os horgom. Egy újabb szép dévér. Azt a mindenségét, milyen a szája. Ezek nagyon sok kagylót fogyaszthatnak, akkor ilyen rendkívül kemény, és barna belülről a száj pereme, meg a teljes szájürege. Biztos, hogy ez a hal sem volt még soha horgon. Újabb gyönyörű példány. Fú, de szép vagy te. Azért Angliában sincs kolbászból a kerítés, kőkeményen meg kellett dolgozni ezekért a csodálatos halakért, de hát lám megérte. Köszönöm szépen az első leckét a dévérezésből, folytatása következik. Igen, kicsit nehezebb nap volt, de örülök, hogy tetszett az itteni horgászat. Hát remélem a folytatás még jobb lesz. Engedjük is vissza mielőbb ezeket a csodálatos halakat.